Iszonytan a leve mindenkinek. Mr. Danarváról beszélünk, szakállas mint Kratos. Nevetése messze száll, mindenkihez elhatol. Fortnite-hoz gurítja, streamelésnél csúcs. Pókember szívében a hősök közt lépkedünk, fut. Bejönnek a skinek, inventory full. Győzelmi tánc, a chatben mindenki cool. A játék közben szabadul az adrenalint. Mr. Dana vezet, nincs ellenfél, ki lenyomja, mint kilinc. Szakállas harcos, Kratoshoz hasonló. Vidámságával a csetet feldobó. Streamelés királya, Fortnite vezér. Mr. Dana neve mindenkinek egy példaérték. Pókemberes pózban, websling és bounce. Villámként pattog a falakon out. Mindig új stratégiák, újabb trükk. A stream közönsége mindent imád, mint szünet, csak följebb lépünk. Számítógép előtt nem csak egy gamer, egy közösség vezére, inspirációs fényter. Fortnite történetek minden szárnyal. Mr. Dana hangja, a chaten nincs párja. Szakállas harcos, Kratoshoz hasonló. Vidámságával a csetet feldobó. Streamelés királya, Fortnite vezér. Mr. Dana neve mindenkinek egy példaérték. Na hello, sziasztok! Jön a The Thing Remastered végigjátszás. Ugye ez a magyarul a Dolog című filmből készült játék, bár ezt nem tudom mennyire mondtam, nem játszottam sose a játékkal, nem tudom, hogy mennyire merítkezik belőle, vagy mennyire adaptálja, vagy pontosan hogyan kell képzelni, de ez ki fog derülni. Az eredeti játék megjelenése nem tudom mikor volt, viszont azt tudom, hogy a Remastered az idén jelent meg, az viszont biztos. És akkor nézzük is, hogy mit tartogat. Kex Engine, nem is tudom, hogy volt, vagy van ilyen. Aha. Oké. Hát ezen lehetne változtatgatni. Mindent is.
Most amúgy így be van... Hogy aktív? Így aktív, hogy teli van a izé? A control level, ez nem is kell nekem. Ezt köszönöm, nem? Ezt meg így, aztán majd meglátjuk. CCTV zoom speed. Megkiderül, hogy lesz egy célkereszt, mert ott eljelzi az izét, oké? Ezek milyenek vannak még? Ah, oké. Igen, tehát akkor aki van, tehát ha nem teli, akkor az amikor nincs pipa. Tehát igen. Szeretném mindkettő helyre feliratot. És akkor kezdjük, nézzük. Larsen! Larsen! Oh, wake up! Nem szeretném elnyomni rá, hogy akkor, amikor nem teli a kocka, akkor van. Kapja. Halliszkálj neked is kellemes, mint Mizu is. Milyen volt a meló? Szia Zsola! Minden oksolt Mizu is, hogy vagy? Úgy kezdődik, ahogy a film? Mint az első film? Nem. Blake, it's Whitley. What's the situation? Not good. Más sem fogja megközelíteni, de oké, a feliratok be van kapcsolva, csak ott nem volt. Have you found anything? Well, your transmitter's down and everything else is foobar. What do you mean? The base is gone, Colonel. It looks like massive explosives damage. Any clues here are gonna be like finding a needle in a haystack. Understood. Do a recon, see if you can find anything that'll give us an idea what happened. I can try to get the chopper back to you within an hour, but visibility's falling fast and the report for your area is not very good. GG a 15-es Sky. We'll make a sweep and report back. Roger. No me Meanwhile, lesz I'll a kaja check up Zsola. on Alpha Team. Oh, Blake, just remember it's 40 below out there. We both know exposure could sneak up on you. Keep your team together and get them to shelter as quickly as you can. Roger that. Blake out. Tehát ami most így lehet, hogy full hülyeség. Tehát most a film utána vagyunk? Oké. Tehát a zöld felirat az, amikor az objektív még aktív, a narancs meg azt jelenti, hogy már kész. Oké. Az objektívet a touchpad-et tudom majd megnézni. Nem tudom ez miért van bekapcsolva, hogy... Miért motion sensor? Why? Tehát, hogy... Lehet, hogy én kapcsoltam a véletlenül? Old school aim, az mit akarhat? Input, controller, motion sensor function. Nem kell, köszönöm. Az a nyomod Zsola. Na, igen, így vagyunk. És ugye a kék csíkocska jelzi a fagyásunkat, hogy mennyire fagyunk, mert -40 fokba vagyunk kint.
ez nem a célzás. Ez se a célzás. Ez se a célzás. Van first... Hát ezt nem mondanám first personnak, ez valami... Amivel tudok így píkálni. Ugolás. Nincs célzás, legalábbis én nem látom. Utóbb parancsokat osztogatni. Már láttad? Én csak a filmeket láttam belőle, a játék az nekem eddig kimaradt. Blake, you need anything repaired or even a simple bypass, and I'm your man. If any of you take on any damage, get back to me ASAP, and I'll help you out. Kicsi Zsola a So I'm 10-eshez. not carrying any dead bodies back. I'm locked, loaded, and ready to make shit dead. Igen. Tehát a csapatom 3 különböző ilyen kasztból áll. Tehát a katonáknak mindig ilyen, hát például mondjam, álcázó sisak van? Vagy nem tudom, hogy fordítsam a kamuflást. Vagy hogy helyes. A mérnökök sehol sem mennek az ők ilyen trusty cap nélkül. Nem tudom, a trustinak van... Azt is most hogy fordítsam. Tehát, hogy az a gond, hogy olvasom, és akkor így magamnak megértem, de a fordítás része az, hogy már igen. Ja. Ja, igen, megbízható sapkája nélkül, tehát hogy... Oké. Tehát gondolom, akkor a csapatot életbe kéne tartani. Igen, egy az első megnéztük a fölfele nyilat, ugye azzal van a squad menü. Igen, fel nekik parancsokat adni, okés. A bizalom. 3 szintje van a bizalomnak. A zöld. Követnek téged, bármiféle kérdés nélkül, és segítenek a küldetésen keresztül. A narancs sárgánál már visszautasítják a segítséget neked. De nem tekintenek rád ellenségükként. A vörösnél ellenségként tekintenek rád, és rád is támadnak. Fasza. Fel tudom venni vissza a flert? Nem. Ha esetlegesen valamit nem jól fordítok, akkor bocsi, próbálom úgy, hogy értető legyen. Oké, ezzel próbáltam eddig, hogy te... Oh! What the f... Nyomva kell tartani? Loot. Medic. Hold still and I'll fix you up. Nagyon jó. Itt hátra. Nem. Már a robbanás, beszarok. Miért ugye megint ugye a fagyástól kell itt figyelni. Passza. A film azt tudja, hogy 80-as évek. A játék nem tudom mikor készült belőle. Mármint, hogy az eredeti. I'm freezing my ass off. Hát
Hát sajnálom. Ez a sprint az van. Szevasz, Fóli Mizus! Jaj, igen. Miért lett hirtelen ilyen Resident Evil-ös kamera? Bázd meg, és itt egy barrier van, én most tudok arra menni, semmi értelme. Jelen esetben még. This is Pierce. Come in. Do you read me? Over. I need help. Do you read me? Over. I got a bad feeling about this. Ez szűrhajói? What the hell? What do you think it is, Captain? I don't know and I don't care. Looks like a Jó a goddamn film. UFO to me. Szeretem lefelmondom. This shit gives me the creeps. Yeah, Azt vágom, yeah, we're filmeket all in the mindkettőt universe láttam, and all that azok zsenik. crap. Check it out and move on. Oké. Blake, you should have a look at this. De ja. Sőt, azt elmondom neked, Fóli. Bogi sokáig abban a tudatban volt, hogy a 2011-es A Dolog című film az egyetlen dologfilm. Tehát ő előbb látta az újjában, mint a régi. Mondjuk nem félretlen probléma, hogy előzmény, csak hogy ja. Mondjuk furcsa volt nekem is, tehát hogy ilyen minket ugyanazzal a címmel adták ki, viszont a rendező mondta, hogy akar folytatást. Amit a mai eszközökkel még jobban meg lehet csinálni, csak kérdés, hogy mennyire lenne értelme meg, hogy hát mi újat tudna nyújtani, ugye? Oké. És mondjuk, ja, hát kb. Gondolom, mint a játék, mert most nekem úgy jön a játékból, hogy az események után vagyunk, az első filmnek eseménye után vagyunk. És én mondjuk ilyen kutatócsoportja, ha ide jön, abból úgy lehetne valamit, csak... Nézzük csak meg. Oké, de úgy jött, hogy meg tudjuk nézni ja, objektívek így. Aha. Mi az, nem interaktolható? Flare. És most? Vissza. Gondolom. Area looks secure. Most esetleg itt valami.
Viszont érdekes, hogy az interakció gomba ki tudok jönni ebből a fix kamera nézetből, amit dob a játék. Arra nem néztünk be. Ja de, nem szóltam. I'm gonna hide this tape when I'm finished. If none of us make it, at least there'll be some kind of a record. The storm's been hitting us pretty hard now for 48 hours. We still have nothing to go on. One other thing. I think it rips through your clothes when it takes you over. Windows found some shredded long johns, but the name tag was missing. They could be anybody's. We're all very tired. There's nothing else I can do. Just wait. R.J. McCready, helicopter pilot, U.S. Yeah. Outpost North 31. Akkor így már fix. I hate this place. Mhm. My whole body's numb. Szia Melcsi, Mizu is hogy vagy? Én is vagyok, köszi. Tehát. Mit nem veszek észre? Biztos venni a bejutott flert, oké? I don't know what we're doing here. Akkor meg ketten vagyunk. We're gonna die here! What? Mi van? All right, I'm okay. I need an engineer. Jó. És van egy... Hogy tudom kérni azt, hogy... Gyere, interact? Okay. Igen. Lassan rakhatod be. Fully össze már be is rakta magát. Igen, amúgy simán lehetett volna Among Us-os, tehát értem, tehát hogy ebből amúgy simán lehet hozhatok volna ki olyan jellegűt. Oh, Christ, what is that? Chill out. Everybody keep tight till we figure out what's going on. Csicsi 7-eshez. Most félnek, jaj. Hogy tudom őket megnyugtatni, tehát? Ja, oké, Veldon az picit ki van.
Nem tudom elvenni tőle. Teljesen ki van. I'll pull it together. Nyugi. Ja, megnyugodott. Fogjuk rá. A félresem csak értem. Igen, most... És akkor itt van a lény. Lényegében. Megírják, hogy miket. That's the kind of information Whitley was talking about. I gotta find that report. Fasza. All right. I'm okay. Nem kérdeztem, hogy jó vagy, hát érdekes. Akkor nincs fegyvered, ugye? He? Jó, hogy ez a mentés? Oké. Okay. Akkor végül is valamilyen szinten jó ez így, mert Zsolának akartam mutatni a filmeket, mert ő nem látta. De mivel a film eseménye után játszódnak, így nem annyira gázos. Whitley, this is Blake. What have you got? One body, identification says Childs, no survivors. And what appears to be One body and what? in some kind of unidentified craft. It looks, well, like a UFO. Colonel? Colonel! Roger. I'll have a chopper there ASAP. There's a supply crate that was dropped earlier near the base. It contains C4 charges. I want you to rig all the remaining buildings and I'll remote detonate them. Oh, from here. fasza. Affirmative. I'll contact you when we're finished. Szeva Peti, mizu is. Fel kell robbantani a helyet. Mindennel együtt. Úgy ez a kacaj. Melyik volt? Melyik kacagott? Mindegyikük normálisnak tűnik. Ez érdekes, hogy a meggyújtott flert vissza fel lehet venni. Itt minden okés. Tudok ki mit mondott. Meg jobbulást amúgy. Ahonnan jöttünk ugye, akkor van elvileg. Nem, akkor mentünk egy kört. Ja nem, akkor nem itt, akkor van ott a kivilágított ösvény visszább, jó? Fasza. Nem mondod. Maradj otthon, Peti, akkor jobbulgass. Ja, itt volt, itt mentem el mellette. Ó, te. Oké, C4 megvan. A rádiószoba melyik? Hát kit. This mission is bullshit. Hogy már le.
got turned inside out. Csak hozzá... Ezt csak ugyanazt tudom elolvasni. Én gondolom, ha oda megyek, ahova kell, akkor ott le tudom rakni. Gondolom én. Ja? Oké. A rádiós izé, az meg lent lesz. Ó, MacReady hagyta az üzenetet? Akkor ja, ott valami van. Fasza. Nem ez számít a rádiórónak. Area looks secure. This cold is I can't killing me. stand much more of this. Végül mindent bocsánat. De mindent is fel kell robbantsunk, de ilyen űrhajó maradvány az nem fontos. Viszont rámentek egyet. Ilyen vagyok, nem tudom, hol van az a szoba. Ez a rádió. Valahol a... Megértheti fel a C4-et. Akkor még az elejére tudok gondolni, ahonnan jöttünk. Csapat, hogy el? Let's get this over with. Esetleg ez. Aha. Kimenekítés pont. Ahol gondolom a C4-et dobták le. Hoppá, egyre több. És itt nem tudok kimenni, mindenképp arra vissza ki kell. Nem tudok itt át. Buggy, nem. Rossz irányba jössz, hogy gyerek amúgy. Ez az evakuációs pont? Evac point? Nem? De, jó. Colonel, we've completed the explosives placement. Standing by for evac. Anything from Alpha Team? Negative. Could be the storm.
Must több be. csapat jött. I've been getting partial transmissions for the last hour or so. I'm going to assemble my team. When the chopper arrives, I'll have it drop me at Alpha's rendezvous. Negative. You have your orders, Captain. Don't put this mission in jeopardy. I understand, Colonel, but I don't have much choice. Pierce's team is in trouble. Besides, if there are any survivors, I'm the only one on the team that speaks Norwegian. Blake out. Még gondolom, az akkor az elején azért nem volt felirat. Blake, do you read me? Roger, Colonel, this is Blake. Have you found anyone yet? Nothing yet. I just arrived. The storm is worsening. May take a while to find anything. Looks like that little stunt of yours might pay off. I don't understand, Colonel. I received a partial transmission from Pierce. He's found something. Might be research. Find him and get back to me ASAP. Affirmative. Did he say if there were any hostiles in the area? Negative. No hostiles. Okay, I'm on it. Blake out. És most csak egyre jöttünk. Christ, that's gotta be a few thousand volts. I gotta find the power source. Aha. Oké. Fresh flare. Couldn't have been here too long. Igen. Mi a... Hol volt ez a... Ezt nem tudok kivenni? Nem. Identify yourself. Captain, it's Carter. Christ, where's everybody? What happened here? Something. I don't know what they were, but they attacked us. I thought they was part of the... Wait a minute. Don't you come any closer. Where the hell did you come from anyways? A chopper brought me in. Csávót From the lelőjük, vagy US ne? research station, 5 clicks south Bízunk of benne, here. vagy ne? I'm hurt pretty bad. Don't move. I'll see what I can do. I'm hurt bad. Bele is lőhetjük. Lelőjük, vagy hozzunk neki első segédcsomagot. Nem bízok benne. I need an engineer. Nem vettem fel egy...
A játék I nem igazán got ért, cut deep. a játék nem igazán ért, hogy mit szeretnék. Csinálom ezekre esetleg. Ő... És csak kidobom. Így, jó. Tényleg hozzá kell menni. Ja, aha. All right, I'm okay. Area looks secure. Ja, nem bízok benned. De... Maybe you will get us out of this. Mikor látom ammót, viszont nem adtam bele neki. Ja, kérés az ammót. Így adtam neki ammót? Thanks. Oké, most. Érdekes volt. Azt szerintem ezt használtam. De... Hülye vagy? Ó, te... Ah. Tessék? Jó. Okay. Okay. Nem flert akartam eldobni. I couldn't do it. Mit adjak neked? Mit szeretnél? Yes, sir. I couldn't do it. Most akkor? All right. I couldn't do it. Okay, I couldn't do it. Akkor gyere ki onnan. All right. What got to that guy? Ez a baja. Elakadt bennem. There's gotta be something in here that can help me. Ó, rendesen lehet nézni a kamerákkal. Okay. Ott van valaki. De te miért állsz csak úgy ott? Adakás. Mi megőrülünk. Ez egy jég. Nem tudjuk, hogy ki ember és ki nem. Tudod, mit jelent a morál, nem teszem be. A magyar megfelelője.
És nem jók az esélyeink. Nem nyúlik. Oké, az be tudom csukni. Erre Looks a like I need an access code. access code kell. Szóval volt visszább olyan, ami nyitható. Így hogy van, izé. Nem, ez nem. Akkor aztán megszak. De olyan jó, hogy megint visszamentél ide a sarokba. De benézek, és FPS drop. Valami ott félrement. Oh, there it Oh. is. Az emberkét, aki ott áll, azt hogy mindig nem értem. Itt a jég. Oké, akkor most jönk ott azon a helyen, ahol történt az esemény, tehát a kiinduló pont. Blake, where'd you come from? I received some partial transmissions from Pierce. It sounded like there was a problem. Shit, you got that right. We got ambushed by these things. I don't know where they came from, man. Everybody lost it. Úristen, Squad split Maggi! up. Have you talked to Basszus, nem Pierce? tudom olvasni, I got mindjárt part of a olvasom. radio message from him. He said he was at the north section of the base. He was Köszönöm szépen talking some támogatást, mindjárt megnézem telefonról, medical mert mumbo shit. He said he wanted to talk to the nem írek a colonel. chatre, azokon nem The értem colonel miért hasn't nem. contacted you? Man, I haven't heard shit from anyone. Let me try my radio. Blake to Colonel Whitley, do you read? Blake to Colonel Whitley, urgent. Hörcsöket szépen, ezek a hörcsöket, értem. Jó. Alright, let's head north and get Köszönöm Pierce. szépen a támogatást, fel is írlak, ez 10 pontocska neked. Magában ott az értesítésben ott volt, csak a chatre nem írta ki. De az értesítésben ott volt a neved alatt. Hát a pont, a donate-ért cserébe. A nyereményjátékra. Nintendo Switch-et lehet nyerni. És a Nintendo Switch Lite-ot. Ha nagyon pontos akarok lenni. Azért fel is írtam a 10 pontocskádat. Köszi szépen a támogatást. El is felejtetted. Az igen. I need an engineer. De most már én... Várjál. Te nem vagy... Hol van a csávokám? Hát ez egy Switch Lite, én igazán ennél nagyobbat terveztem, de... Azt már nem tudnám úgy megengedni magamnak. Hogy ennél nagyobb izét tartsak. Okay. Megjelent Martinnak, let's go! Sima switchem el egy Switch Lite is. Okay. Yes, sir. I need an engineer. Ja. Csináltam. All right. Nincs? De Martin nem switchről Fortizot, vagy rosszul emlékszek? Nem. Akkor nem tudom miért hittem. Ja, laptop, ja.
Hát a Switch Lite ugye ez nem majd darab, tehát de néztem videókat, igazándiból a Fort is ilyen stabil 30 FPS-sel elfut rajta, tehát meg nyilván a saját címek, amik jól futnak, tehát a Mario játékok, ugye. Access to North Station. És honnan szerezek hozzáférést? Ez most mind szép és jó, hogy ez meg lett itt csinálva. Kiírtam. Tudom, hogy nem tudom, persze. Csak oké, eddig is minden karácsonykor terveztem ilyen kisebb-nagyobb nyereményeket, ugye tavaly vagy tavaly előtt volt az, hogy több ilyen Fortis pakkot. De most úgy gondoltam, hogy valamennyivel egy nagyobbat. Én ennél is nagyobbat akartam, csak az úgy már... Igen, az már húzós lett volna úgy. Szóval ez egy Switch Lite. Szürke színű, tehát... Tudás lett volna? Hát... Jó, csak én szeretek adni. Szeretem valamilyen forral visszaforgatni. Megijedtem. A fények amúgy jók ahhoz képest, hogy nem mai játék. Tehát, hogy oké, remaster, de hogy tetszik a fényezés. Where's my weapon? Where is my weapon? Én már neki nem adtam, de majd nekem nem lenne, he. Hát ennyi igazándiból, ugye kiírtam, hogy ugye mivel lehet szerezni ugye az a dolláronként, vagy hát egy dollárért számítok fel egy pontot, ugye subért számítok fel egy pontot, subgift, 100 bit. Tehát így ennyi. Hát nem találtam ki, tehát hogy ennél jobban nem tudom sajnos, mert hogy ha valaki csak egyszer szabolt, eddig amúgy nincs fent senki olyan, aki csak ide tévedt volna, tehát Ferinek van 1 pontja, Zsolának van 1 pontja, Dave-nek 2, Zacsinak van 32, Nyuszkónak van 1, neked meg 10. Tehát nincs, hogy felsoroltak között olyan, aki csak úgy, érted? De nyilván igen, én is annak örülnék, hogyha olyan nyerné, aki ickot lenne, és nem csak úgy ide tévedt, és akkor... Nem figyeltem, de menjél megnézem. Bocsánat. Oké. Sola! Köszönöm szépen a támogatást neked is. Akkor Zsolának még 20 pont, tehát Zsola úgy 21 pont. Jesus. Megnyomjátok, megnyomjátok. Köszönöm támogatást ismételten. Mi morom, mi menjél?
Arra mi van? Az is ki van világítva ott valamennyire? Mi volt ez a Dino Crisis kameraszög, vagy... Ezt már ez is csak nem mondanám, ez inkább Dino... Na ez megint ez is. Annyira Damn it. utálom ezeket a fix kamera There's gotta állásokat. be another way into this place. Találtam X-el meg lehet szüntetni. Apropó Dino Crisis. Rég volt már olyan jó ilyen dinós horror akció. Nem volt más próbálkozás. Úgy nagyon. Ja igen, most már nem nincs áram alatt. Oké. Tökéletes bizalom. Ó, nice, adom. 100%-os bizalom. A remake jövőre? Volt a Dino Crisisnak a legutolsó is egy viszonylag modern, az elsőhöz képest dolog, de az se ütött akkorát. Tehát az első, az eredeti volt, ami nagy szám volt. Fia, hogyha már jön belőle abból egy remake, vagy akár egy remastert is, én már örülök. De ezt tudom, hogy gyerekként, vagy kicsiként nagyon fostam tőle. Ugyanúgy az Reziktől is. Tehát még emlékszem, PS1-en nyomtam őket. Hát elnézést! Az nem akarom őket meglőni. Ja, mentős. I'm okay. Adnék egy fegyvert, de... Várj, 2 SMG van nálam? Az azért pörögött 2? Viszont akkor melyik védőknek nincs fegyvere? Neked van pisztoly, neked nincs fegyvered. Oké, adtam neki egyet, adok neki hozzá lőszert is. Oké. De akkor úgyis megkaptam az előzőre az achievementet, a 100%-os bizalmat, hogy az egyiknél nem volt fegyver. Hát hello, üdv! Neked ott egy szép lángszóród van, ahogy látom. És hogy jutok be ide? Ja. Golyóálló üveg. Gyors bejövök, hogy ne hűljek ki. Meg kell mentem az alfacspatot. Zsola, azt meg tud nekem nézni, hogy eredetileg a játék mikor jelent meg? Tehát nem a remaster, mert a remaster tudom, hogy idei. Nem az originál játék, az mikor jelent. Kíváncsi csak éppen, hogy mennyi időt telt el a film és a játék között. Tehát... Ez az egy folytatása a filmnek. Talán ez fel a fonalat. Záron! Ne szórakozzam, hogy nincsen teteje se fala konkrétan, és a rohadt csukott ajtó, zárt ajtóról fog ki rajtunk. Ott a loot. I need an engineer. Ja, azért hánytam el, hogy hulla, remélem, és nem azért, mert hogy... Okay. Igen.
got company. Blokkolnak meg. ...2002-es. Figyeljetek, akkor is több mint kb. Egy bő 20 év eltelt. Mert egy 80... Most meg nem mondom pontosan mikori. De szóval, hogy 80-as években jött ki valamikor a film. Tehát kb. Egy 20 év eltelt. Azt mondom, hogy bejöttünk ide, csak supply-okat kaptunk. Yes, sir. Te neked most lőszert ezzel? Ezzel nem tudtunk előrébb, hogy ezt kinyitottuk. Hogy pontosak legyünk. Játék 8. Mi... De mi 22? És 22 év telt el? Aha. A film az 85-ös. 82-es. Ja igen, az lejött nekem így már. A filmesek mikor játszódnak. Ja, ez a rendes játékos az üzék között. Ja, engem az érdekelt, hogy a film megjelenés és a rendes játék között. Erre voltam kíváncsi. De akkor is ilyen 20, közel 20. Oké, és hova menjek? Mit szeretne a játék? Tudom, hogy mit akarok makogni. De köszi az infókat. Ez mi? Ja, ez erre jó komolyan, csak az rohadt ajt. Köszönöm. We got company. Na megint. Várj, ebbe a ketrecekbe voltak az ez a kutya lenne? Mert mondjuk volt kutya is. De lehet, hogy nem. Nem tudom, annak a csontváza, nem tudom. Ó! Hogyha én ezt tudom. Nem futok fölösleges köröket. Légy csinálj meg. Hali Viktor, Mizu is. Nem számítottam rá, hogy azok széttörhetőek. Pierce, it's Blake. It's okay. Put your weapon down. No way. You're infected just like all the others. I'm not. Your word Hát ain't igen, itt a shit, bizalom Captain. az ja, I de found a a film is report that says nagyon the jól, only way a to film is prove you're nagyon not one jól of those things is ábrázolja through a ezt az blood test. egészet. Now there's a medical The kit Jenny in a the film, kennel. mindkettő. You go get it and come back here, and I'll watch you do the test. Szia Feri, Mizu is! Itt minden oksa. Végre megkaparítottam a játékot. Már hallottam róla, hogy megjelent a remastered. Ugye nem is hallottam a játékról, hogy létezik, ugye a filmeket láttam. De eddig a játék teljes mértékben elkerült engem.
És mondom, ha már mondjuk az, hogy szezonja van, tehát ugye a hó miatt mondom, hogy tehát ugye mondjuk az, hogy téli, de hát az egyik sarkon, hogy meg nem mondom, hogy ne kérdezzétek. Gondolom, akkor így jó lehet most. És hol akarja, hogy csináljunk mi izét? Blostet Kids-et kell találni, oké. Okay. Szia Lili Mizu is. Visszakaptad a telefonot erre a szervizből? Én azt tudom, hogy szervizbe vitted. Vagy lehet, hogy mondtad, csak nekem kimaradt. Vagy így elfelejtettem. És hol találjuk olyan blood tesztes genyót? Hideg van, és még hidegebb is lesz. Ó, most kinyílik ez az ajtó. De ez meg nem hányatszunk. Aha! Tehát, hogyha meghal valaki, a csapatból is meghalok. Vagy, izé. De load game, nem rasajtjuk az egész szintet. Hát pedig már esedékes lesz. Én is már kabátba járok, jövök üzőtőt. De azt mondom, hogy annyira új telefont tudsz venni, de közel valamilyen még ki pluszozod és már veszel egy új telefont. Jó, mondjuk lehet, hogy gyanítom, hogy a mostani telód az drágább, tehát és már valószínűleg megérte ez a deal, de... Nekem egy 5-össel többe került a telefonom, mint neked a javításod. iPhone. Erre viszont neked tudok adni medkitet? Tehát, hogy így odaadtam neked? Igen. Tudom, hogy fájlalta ott a dolgokat. Hey, looks like your last girlfriend. Hát mi? Mert hogy milyen tekintetben? Tehát, hogy milyen pinavágás van rajta, vagy? Ekes? Hát igen. We got company. Jó. Okay. Tessék, kaptál a Come mód. out so I can kill you. Igen, itt van mind a három. Vissza kell vinni, mindig csinálunk vértesztet, vérvételtesztet. És ott vérvételt és tesztet, értitek? Aztán befáradunk oda, mielőtt itt halálra fagyunk. De nekem a feka az nagyon gyanús. Bocsánat. És nem a bőrszíne miatt. Hanem alapból, hogy egy sérülten találtunk rá, ugye? Meg az a folyamatos hányás. Holott nem az első hulla, amit lát. Meg hát elég ilyen, hogy mondom, hát ilyen katonai jellegű az egész csapat. Azért fura. You got the kit? Good. The report said the hypo contains a chemical that reacts with blood. Do it. We'll soon know, one way or another. Now I'm gonna show you what I already know. Rossz fél. Maybe you will get us out of this. Tudtam! Never trusted that bastard.
Megmondtam, vagy megmondtam? Ah, félre nem tudtam, de a feketével biztos voltam. Egye meg a penész. Mentek is egyet. És most... Vissza kell menni bázisra. Pierce! Pierce! God damn it. Pierce must have got lost behind me somewhere. Mit csinálsz? Pace! What the hell are you doing? Blake, is that you? Oh man, am I glad to see you. Mondjuk én szerintem nagyon én nem így képzelem ezt a beszélgetést. Yeah, it's me, you jackass. Now let's get inside. Most már inkább. What the hell happened? Look, man, me and Williams were tracking this weird animal through the base, and we lost him in the storm, and then we ran into a Swede. Norwegian. Yeah, the Norwegian guy. Well, he started shouting and attacking me, and I started chasing him, and I lost him in the storm. What about Williams? I lost him too. Bocsánat, pici meg... Christ. Még nem tudom megállítani, mert izé van cinematik. Hogy ennek mennyi trofia van? 12? És 5 meg van? Lehet, hogy ez lehet, hogy ez ilyen egyszerű játszós is megkapod. Van ilyen fine dollos tudsz is. Ez Foley-nak való game. Ő szeret nagyon platozni. Oké, és köszi a lurköt. Ügyes legyél. Jó. Hey, this area looks alright. Jó. Station Engineer vagy? Nagyon jó, mert az előző pont le kellett lőjem. Adok a mód, parancsolj. És be is csukom, nem haragszol meg. Hát, buli volt bizony. Got some company. We're screwed. Bizony, hogy rácsöztünk. Azt nem tudom. Okay, I'll pull it together. Tocsog a vér. We got some company. Megint? Hol? All right. Csináljad. Nem foglalkozok vele. Még nincs különösebben célzás, mert ráviszi a... Tehát itt én botod van, ha úgy tetszik. Jó, erre is lehet jönni. Erre nem. Elnézést. Nyugalom. Hozzátettünk egy kört. Akkor jó, álló üveg. Te most csak bejössz itt? Hova mész? Hát, addig jó, még nem itt van. I'm okay, all right?
Nem jössz? Gyere már. Stay the hell away from me, I'm warning you. Williams, Igen, I senki sem need bízik a your help. másikba. Bullshit. You're infected just like the rest. Come any closer and I'll fry your ass. Listen, I found Pace. I just need to get into the comm room to call for assistance. Do you have access? Now, I've got access, but I ain't going nowhere with all those things out there. You kill them, and I'll help get us out of here. Man, looks like last night's dinner. Is it human? Most már nyitható az az ajtó. Ezt kinyitják azt az ajtót. Man, something turned him inside out. Jaj, ne te is. No way. Hello? Kop, kop. Nem akarsz rá meglőni. Hol a Flame Tower? Watch where you're shooting. Ide nem akarlak lőni. Azt mondtam, ne! És... lángszorú volt valahol? Amúgy. Tényleg társaságunk van? Na ne bassz! Egyszerűen nem tudok fölfele, tehát... meg tudom így... Gizárgál, nem hiszem, hogy meghatná. What the hell are you doing back here? I told you to kill those things. Hababa! Hát az! Összeszartam magam! Mire kijövök az inventoryba már itt az arcomba, basszol meg! I'm all right. It's okay. Az anyját. Hát ez közel volt, bizony. We got some company. Elején az moment kitettem, nem volt nagyon lesebződő, nem mindegy. HP-ot akartam csak megnézni. Nem nyitható. Viszont még lesznek ilyen walkerök, mert abból kéne 3-at töljünk, tehát még lesznek ilyen nagy szulágerek. Még arra, honnan jött. Ezt a belső nézet, ez nem tudom mire jó. Ez nagyon nem volt használva szerintem. Ez egy ilyen píkelgető, mechanika-szerű valami lenne. Minden esetre fura nekem. Most már van? Passza! Passza! Jó. Akkor megyünk innen. Ezeket elszkippelem most. Speedrunjuk oda-vissza. Nem tudom ez melyik klippet, Jola. Ja, már látom. Oké. Most már látom a címét. Oké, te ezt meg... De én is most meg tudom csinálni, nem kellene. Menjünk be. Jó. Kapsz ammót. És hát tudjuk mi a tényállás. És próbálj nem beállni elé, mert meg fogsz halni. I'm okay, all right? We're screwed.
Most ugye lángszórónál elkerülhetetlen volt, mert hülye beáll elém. Tehát bejött elém. I need an engineer. Hey, this area looks alright. We got some company. Megint. Ja, az az egy, aki előzőleg is volt. Hello, szia, mi vagyunk azok? Köszönöm, és most elveszem. És remélem a jó ember nem áll be elé. Hanem itt maradsz hátul. Hát! Ember, ne gyere be elém, és akkor... Próbálom úgy, hogy nem. Milyen hülye. Azért az AI-t átdolgozhatták valami. Értem, hogy remastered, és lényegében a grafikai pimp a lényeg. Vagy a HD textúrák, mondjuk azt inkább. De azért nem. Ez egy kis apró cseprő dolgokba, hibákba belenyúltam. Javítottam volna még. Adok még neked. Give. Figyelj, ez remélem ennyi elég lesz, és nem fogsz nagyon kérgetni mostanában. És most állj belé. Látsz még? Nézzél. Itt a harmadik fal körül. Lőszer, de a shotgun amúgy, shotgununk még nincs. Mi? Fúj! Néztem, mit csápol le rám, he? Meg a falba is. Fasza. Robbanó hordok mellett amúgy. Vissza ott, ahonnan kijöttünk. És szólunk a csávónak, hogy megvannak a walkerök. Köszönöm. Volt egy... Erre volt. Well, the area's secure now. I need your help. If we're gonna make it out of here alive, you've got to get me in the comm room now. Yes, sir. Follow me, Captain. Maybe you will get us out of this. Ez a lánysztoros pali, az megyünk vissza akkor.
This doesn't look good. Damn it, someone's trashed. All right, I'm okay. Jönnek. És ha mindannyian előttem lesznek... Ne jöttek be elé. Ezt itt megaditek. Viszont valójában lesz shotgununk is. Mert az ammót kapjuk. I need an engineer. I'm okay. Valaki ott ment jött. Ez merre volt az a mozgás? Valami szonár hangot hallok. Még ez ilyenfajta barikádozás, ez nem tudom, hogy mikor történt, de hogy ennyire nem effektív. Mely irányba? Jön, nem... Úgy az ellátmány. Kell még nektek ammót adnom? Ja, egyefele. Te viszont jól állsz, de azért adok. Mert nekem is van, mint a húzat. Okay. Lehet nem rájuk kéne a shotgun-tel lőni. Mi ez a fészek? Ez az igazi Red Room. Mi még honnan csak? Halimi sémizó is. Hát... Nekem maga a játék nem okoz nosztalgikus élményt, mert a játékot én sose játszottam, mert egészen a remastered megjelenségig nem is tudtam, hogy van ez alapján, a film alapján játék. Szóval nekem ez ilyen első élmény. Hold still, and I'll fix you up. Ja, azt, hogy nekem is csinálni kell. Fesztivál, meg minden jóság. Meg majd jöttek új adagok. Mi ez a... Blautorch? Ilyen lángszóró light. És jönnek a facehuggerök. Vagy a headcrabek. Inkább a headcrabek.
Hát jó, de nem tudom én telefonon játszani, tehát... All right, you pansy. Nekem az kilőve. We got come on, so I can kill you. Mi ez a sorban állás? Ja, hát szerintem nem feltétlenül kell hozzá a telefonos küldi, szerintem amúgy is meg lehet csinálni, nem? Gondolom. Akkor sem mondj, köszi. We got Én vagyok vele, hogy ráér. És vagy később lesz meg, mert nem basszol, hogy használnám. Jó, hogy meg lesz, mert ingyen van. Ingyen minden jó. Kiss your ass goodbye, baby. Jó. És most? Emergency radio. What? We got company. Kéne lenni egy... Emergency radio. Igen? Oké, az egyik az nem is a színészről lett másolva. Másrészt őket úgy én annyira nem vártam skinbe. De akkor lehet, hogy csak én vagyok ezzel így. Tehát, hogy ő lehetett volna még női karakter, de hát azok úgy nagyon nincsenek, tehát hogy bent van Eleven. És akkor még most kapunk 4 férfi karaktert. Hát engem csak meg érdekel, hogyha jól megcsinálják. Hát igen, örülök, hogy nem még egy 11-es verziót kapunk. Hol a... Radio Room Access, oké. Oké, itt a Radio Room Access az így zöld. De hol a rádió? Hát... Hát te... Tehát akkor most tudok találni, tehát ez direkt volt így kialakítva. De most merre megy? Ez nem itt, hogy volt egy kivilágított út a cinematik alapján? Ó, hogy is van, szívvel begyem a sok lootot. Ez is jobb írja csessza meg?
itt van az, amit láttunk a cinematikban, csak akkor nem tudom, miért nem erre mentünk. Miért nem oda rakott a játék? Hogy mindenki újra ott? Mert a tűz körül ugyanúgy nem megy ez a megfagyós csík, ami érdekes. Még mínusz 40 fokban nem nagyon sokat számít egy égő kukla. Pánikolsz. Mindketten pánikolunk. Mit kezdjek? Viszont... Okay. Okay. Yes. What's wrong with you? Elvettem tőle a fegyvert, mert pánikolt, és ő bemutat. Köszönöm. Nem is követsz már, he? We're screwed. Minden számítottam, csak erre nem. Ez a nagy katonai egység. Még jobban ki van. És nem is tudok neki már... Tehát, hogy... No way. I don't trust you. Én nem bízik bennem. Figyelj, megoldom. Tehát, hogy... Velem nem basszol ki. All right, I'm okay. Igen? Picit megtoszogattam. Hogy mi van? Figyelj, viszont neked visszaadom a fegyveredet, mert megnyugodtál. Viszont nincs bele ammóm. Az a büdös nagy helyzet. All right. Akkor hiszizél most te? Mert téged is így finoman odébb tessék. I'm all right. It's okay. Örülök neki, örülök neki. Várj, ott van lent valami. SMG ammo, srácok, örülhettek, tudok nektek. Hol vagytok? Hát kövessetek már! Nem elvenni a... Ennyi ammót tudtam adni. Ez valami másfajta volt. Így sokkal idegesítőbb a hang. És azért, hogy itt fenn vagyunk, mert... Értem. Hogyan megtörténni a dolgokat? Tehát ez már... Valami van kint, ami... Valószínűleg nem a fiúknak van ekkora hangja. Jó, de akkor ő. Akkor gyertek le! És nem fagy be a segged.
Hello! Nem tudok ugrani. Csak kimenni. Ide nem kellett volna beesni. Lehet, hogy ide nem kellett volna beesni, vagy nem is szabadott volna tudnom beesni. De valamiért van itt egy lyuk. Valószínűleg nem azért, hogy kimenjek rajta. És szerintem eltörtem a játékot. Szerintem ide nem kellett volna leessek. Tehát, hogy... Mert pont úgy estem le, hogy jött ki egy ilyen genyó. Én meg beestem. Még jó hit, még az elején vagyunk ennek a pályának. It reeks of fuel in here. Must be all over the place. Aztán nem akartak kigyulladni. Oh man, we're gonna die. És most nem stresszeltek be. Ennek ja, azért annyira... Nem biztosak magukban. Közben följövök, és az előbb erre jöttem, mondd, hogy most nem esek be. Kiderül, ha beleeshetek, akkor viszont nem kéne bugos legyen. Meg vannak itt bent enemik, valószínűleg szándékosan. Meg van itt a is. Most ki... Aha, bug volt, hogy nem tudok kiesni. Nem az volt a bug, hogy beestem, hanem hogy kiesni nem tudtam. Gondolom, mivel egyszerre történt a dolog, tehát hogy kiesett a... Kiugrott a genyó, én meg nem be. Tehát gondolom nem érzegette a játék, hogy én hogyan leestem. A lyukba. Freezing my ass off. Oké, már ezt már hallottam. Nem túl sok szöveget kaptatok. Ugye így gyakran hallom ezt az izét. We got company. Hol hagytuk a másik csávót? Area looks secure. Én valahol biztos megvan. Visszamegyek. We got company. Mi fáj? This doesn't
Ő mikor... De őt hogy... Nem őt öltük meg, de ő hogy halt meg? This should help. Na mindegy. All right, I'm okay. Nem tudom, hogy halt meg. De érdekes. Mert amúgy meg... Volt, hogy kiírta, hogy a squad memberöd meghalt, és akkor emelt bukó volt. Ilyenkor most nem számít, tehát... Fúri ez nekem. Ja, lehet, hogy fertőzött volt. Viszont ugyan kéne oda My whole body's numb. Jó, bemegyünk. Ide be tudom menni? Gyere. Gyere. A lakás. Itt ezt nyílik, vagy ezt próbáltam? Próbáltam valószínűleg. Meg vagyok lőve, hogy honnan lehetne bejutni. Az üvegek nem törhetőek, mint erre rájöttem. Erre sincs sem. Hát jó. Vagy itt ebbe az épületrészben volt valami, amit nem láttam? Ja, valamiért ide bejöttünk, de úgy különösen nem aktiváltam szerintem semmit, úgy emlékszem. Csak kijöttem. I hate this Az place. We're screwed. It's all right. I'm fine. I'm fine. This doesn't look good. I'll pull it together. Nem látok rá egy ilyen... semmi lehetőséget, hogy... gomb, vagy aktiválás, vagy bármi. Ammu az van. Végtelen ammu. Nem. Van vége. We're screwed. All right, I'm okay. We're gonna die. Nem tudom, mit akar tőlem a játék. De tényleg. Vagy lehet, hogy kéne hozzá csáv, aki meghalt. De akkor csak game over-ezni. Gotta find shelter.
Lövésem sincs. Bejövök mielőtt elfagyunk. Az előbb nem... Hát jó. Jó. Most az lesz a legegyszerűbb, majd restart level, és innen fogjuk folytatni. A lövésem sincs, hogy merre, majd meg utána nézek. Hogy itt merre. Na, akkor srácok, lányok, mára ennyi. Holnap délután találkozunk, addig is jó létek és köszönöm szépen, hogy itt voltak, és köszönöm szépen a támogatásokat. Hello, hello!